Sikerült. Szép tiszta a bőröm, ennél tisztább már nem is lehetne, és ettől végre szabadnak érzem magam. A zenekarban is előrébb játszom, úgyhogy most már láthatnak is, és nem csak hallanak, mint eddig. Még rajongóim is lettek, és azt hiszem nem csak a játékomnak köszönhetem, a virágokból és a randira hívásokból legalábbis erre következtetek. Úgyhogy minden szép és minden jó, csak Krisztián nem az. Se nem szép, se nem jó. Az előbbi mondjuk nem zavar, de az utóbbi nagyon. Az arca csupa pattanás lett, ez az, ami kevésbé zavar. Ami viszont nagyon, hogy nagyon negatívan viselkedik. Nem csak, hogy nem örül velem, de mintha kifejezetten zavarná, hogy boldog vagyok. Mondtam neki, hogy alapítsunk ketten egy zenekart, de erre csak azt mondta, hogy semmi kedvem zongorázni. Szóval én próbáltam rajta segíteni, mert azt hittem, hogy csak rossz paszban van. De aztán egyre világosabb lett, hogy azért van rosszul, mert én jobban vagyok. Vagyis akkor érezné magát jobban, hogyha én megint rosszul lennék. És akkor már tisztán láttam, hogy csak kihasznált, és hogy soha többet nem akarom látni. Azt mondta, biztos csak a pattanásai miatt hagysz el. De én nem vagyok jó az ilyen feszült helyzetekben, nem tudtam neki mit mondani. Elővettem inkább egy kis cetlit, és mivel nem bírtam már hozzá beszélni, leírtam neki a titkot. Niacid Gél.